Mai témánk? Emberi kapcsolatok. Sziasztok! Sziasztok! Velem van Zolder Reni, aki megint hozott egy izgalmas kérdést, amit fog most nekünk előadni. Szóval a kérdezőnk azt kérdezte, hogy hogyan alakulnak ki az emberi kapcsolatok. Mitől függ, hogy ki lesz melyik családtagod, ki lesz a barátod egy évre, egy életre, vagy ki az, aki mellett egyszer elsétálsz az utcán, de mégis érzel valamit. De ott mit is érzel? Zseniális kérdés. Megint az van ugye, hogy ezt így ebből a szempontból, mint emberi nézőpont, erre ezt nem tudjuk megmagyarázni, mert úgy tűnik, hogy minden véletlen. És az, amit mindig próbálok ugye mondani, hogy mindig több dimenzióban, több nézőpontból, több aspektusból kell mindig mindent látni. És ezt ugye nyilván, amikor te egy ember személyiség vagy, akkor nem tudsz csak az ember személyiségből nézni. De ez annyira vicces, hogy nem vicces az, hogy találkozol egy csomó ember az életedbe, és van, aki egy életre szóló barátod lesz, van, aki pedig egy élet, mondjuk öribarinak gondolod 4 évig, és utána eltűnik teljesen az életedből. Milyen érdekes, egyébként teljesen véletlenül nekem azok az barátaim, akik nem a spirituális utam során találkoztam velük, hanem a gyerekkori barátaim, ők mind a legtöbb, akivel pont mondjuk tegnap is együtt szerepjátszottunk, ők mind Waldorf tanárok. És ez tök véletlen, tehát hogy ez teljesen random, tehát véletlenszerű, hogy most a családbarátom is Waldorf tanár, vagy a Laci is Waldorf tanár, mindegy. Tehát, hogy ugye én is Waldorfban tanítottam, tehát ez véletlen, de mégis milyen érdekes, hogy így alakult ki, szóval, hogy ez nem lehet véletlen. Na, de ezt majd kivágom. Most ezzel elkezdtem csacsogni, csak ezt el kellett mondanom. Szóval mi volt a kérdés? Hát, hogy ezek hogy alakulnak ki, ezek az emberi kapcsolatok? Meg és akkor erről beszéltem, hogy nem látjuk őket. Igen. Ja. Szóval úgy tűnik emberi szempontból, hogy ez csak úgy véletlen. De nyilván nem az. És aki mondjuk elkezdett foglalkozni spirituális útján nyilván előző életekkel, te voltál ilyen előző életekes utazáson? Szóval, hogy amikor kiderül, hogy mennyi mindent ugyanazok az emberekkel már csináltál más mindent, és ezt én is, ugye én ezeket teljesen látom és érzékelem, szóval, hogy én mindenkivel tudom, hogy nagyjából miket csináltunk. Most nem konkrétumokat, hogy 1876-ban április 2-án fölemelted a poharadat és ittál, szóval nyilván nem így, hanem hogy milyen kapcsolatunk volt. Szóval ezeket nyilván, aki érzi, azt érzi, aki pedig nem, annak meg hiába magyarázok. De mégis jött ez a kérdés. Igen, hogy mi az dolog, amit érzünk ilyenkor. Tehát amikor mondjuk elmegyünk valaki mellett, és nincs még semmilyen nexusunk vele, de tudod, hogy ott történni fog. Egyszerűen van egy belső érzés, hogy tudod, hogy történni fog valaki a párkapcsolatokat érzi meg, hogy vele valami ott lesz, valaki azt érzi meg, hogy barátság lesz, vagy éppen a pénztáros nénivel, hogy mit érzünk ott igazából. Igen. Hát ez úgy van, hogy ez most megint ugye, most vagy azt mondod, hogy ez így mese habbal, és hogy nem tudom milyen tanítás nem ezt mondja, szóval, hogy megint most én tényleg azért szeretném ezt elmondani, hogy ez az épülésedre szolgáljon. Okay. De végül is ez semmi értelme, hogy erről beszéljünk egyébként. Aha, ezt az agyammal próbálom csak érteni. Semmi értelme. Azért nincs értelme, mert amíg nem látod csak emberként, addig tök mindegy barátkozz. Amikor meg ezt elkezded majd érezni, meg látni, akkor az agyaddal fogod túl komplikálni, az is teljesen fölösleges. Amikor meg ott leszel, hogy teljesen megszabadult leszel, akkor pedig ebben szabadon fogsz tudni játszani, és nem fog érdekelni. Szóval semmi értelme, hogy erről beszéljünk. De fogunk... De mivel jött ez a kérdés, fogunk. Igen, mert ez egy jó kérdés volt, amikor elolvastam, akkor is éreztem, hogy jó kérdés. De most erre azt tudom mondani, hogy ez, amit a Fény és Fátyol könyvemben, amit ugye felolvastam itt a YouTube-on, tudom ajánlani, ott részletesen kifejtem a könyvben, hogy én ezt ugye úgy hívom, hogy az Angyali Baráti Klub. Tehát, hogy nagyon régóta, tehát még a történelem kezdete előtti időkben így... Azt tudnám ezt mondani, hogy a hasonló a hasonlóval, tehát így kialakultak ezek a sok spirituális tanítás ilyen angyali családoknak hívja. Én nem szeretem ezt a kifejezést, mert a család az így, család, nem, tehát nem úgy család, hogy bárki bármilyen kötelezettséggel tartozott volna bárkinek, tehát nem olyan emberi család értelme, szóval ne használjátok szerintem ezt a család szót. Angyali Baráti Klub, tehát voltak, ugyanúgy, mint most itt, hogy miért érzed jól magad azokkal az emberekkel. Szóval, hogy velük jól érzed, velük voltál azonos dolgokat, és az nem azt jelenti, hogy másokkal meg nem, de hát csomószor van olyan, nem, hogy találkozol egy emberrel, és az egyikkel találkozom mondjuk 2 emberrel, és az egyikkel életre szóló barátod lesz, a másikat pedig egy
semmi érzed, ezt nem tudod, ismered az érzést, semmi kapcsolatotok nincs. Igen. Nincs se harag, se aztán vannak ugye azok, akikre haragszol, ott is van kapcsolat, de ugye akkor teljesen semleges, tehát hogy nem De nincs. van az is, amikor megváltozik, tehát hogy az elején nincsen, és 2 év múlva meg azt érzed, hogy jó, most akkor éppen van valaminek kapcsolódnunk. Így van, hát ez nagyon sok mindentől függ. Na, de hogy azért nincs értelme erről beszélni egyébként, mert úgyse tudod ezt befolyásolni. De valójában úgy működik, hogy te mindig azzal fogsz találkozni, és ez tutira így van, te mindig azzal fogsz találkozni, mindig azzal az emberrel, akivel éppen arra a tükörre neked szükséged van a tapasztalásod során. Ez nem biztos, hogy kellemes tükör, de mindig azzal fogsz találkozni. És ez nem úgy van, hogy fönt, ugye sokszor szokták ezt a képet mondani, de nem pontosan így, hogy föntül 2 léleke a felhőkön, és akkor megbeszéli, hogy figyelj, akkor leszel te most a gyerekem jó, és akkor jó, majd elverlek, jó, és akkor én meg majd öregkorodban meg majd eltemetek. Szóval nem... Nagyon sok ilyen tanítás van, meg nagyon sok ilyen hitrendszer, hogy előre le van játszva, melyik apához, melyik anyához születünk, kik lesznek a testvéreink, stb. Mennyire van ez kőbevésve? Mert most pont azt mondod, hogy nincs. Nincs, persze. Hogy Tehát lenne? magát a tapasztalást Igen. tudod csak, vagy hát Úgy van. Szóval, hogy a hasonló, tehát nem jó szó, ez a hasonló vonza, ez egy baromság, vagy már, hogy kimondom, már borsozik a hátam tőle. Szóval, hogy akivel te, ez az angyali baráti klub, ami egy nagyon-nagyon ősi dolog, akivel te így életek óta, tehát képzeld, hogy nagyon-nagyon sok élet óta, és itt a Földön nagyon sok mindent átéltél. De pontosan azért, mert ez az angyalok játéka, a tudatosság játéka, ahogy Adamus mondja. Tehát az a játék, hogy én megöllek téged, te meg megölsz engem, ez mind azt szolgálja, hogy tapasztaljunk, hogy megismerjük, hogy milyen az megölni és megöletni. És nincs karma. Tehát ugye ezt elmondtam a karmás videóban, nincs egy karma, ami azt mondja, hogy ezt meg kell csinálni, hanem ez egy szabad akaratból, a lélek szabad akaratából létrehozott játék. Tehát egy közös játék. tehát nincs kőbevésve, Nincs kőbevésve. nincsenek karmikus kapcsolatok. Nincsenek karmikus kapcsolatok. Az persze innen, megint az, hogy ebből a nézőpontból úgy tűnik, mintha lennének. Kapcsolatok vannak, amik szabad akaratból születtek. De amikor te magadban létrehozol fájdalmat, szenvedést, gyűlöletet, haragot, áldozatiságot, akkor az fog történni, hogy ehhez mindig, ahogy mondtam, jönni fog az a partner, a játszópajtás, aki éppen jó, most akkor jó megver téged, hogy te eljátsz az áldozatot. Hogy azt, amit a lélek akar tapasztalni, ezt tapasztalja. Így van. És valóban így van, hogy a történelem során nagyon sok ilyen kapcsolat kialakult előző életekben, tehát valóban azzal fogsz találkozni, de nem mert karmikus a kapcsolat, és nem azért, mert a lélektársad, meg az ikerlángod, meg ilyen baromságok, mert egyébként én azt ezért szeretném mondani, hogy most ezt elmondom az ikerlángos videóban is, hogy nincs egy darab másik feled, ez egy bődületes baromság. Tehát nem, a lélek kerek és egész, és nincs egy hiányzó fele. Nagyon-nagyon-nagyon sok barátja van, akivel te, mint férfi-nő is tudnál nagyon sokukkal együtt élni boldogan, meg nem boldogan is, de nem azért van, mert van egy darab, tudom, ez mindenkinek kiábrándító, ez egy ilyen ősi barom bullshit, látod, föl is tehát ez nagyon, tehát amikor látnátok azt a baromság halmazt, ami hogy én látom ezt, tehát bődületes baromság halmazt csinált az emberek köré, nem, nagyon sok csodálatos lélekbarátod van, akivel nagyon-nagyon-nagyon jó dolog együtt lenni, tapasztalni. Akár például szexuálisan is, hogy igen, meg nem szexuálisan is. És nincs egy darab ember. Most eltértem a témától, De miért akarjuk mi mégis jelentőségtelivé tenni ezt az egészet? Mert ez az egész ikerlág, karmikus kapcsolatok, stb. Ez mind olyan, mint hogyha nagyon akarnánk jelentőséget adni neki, hogy legyen egy valaki, egy nagyon fontos valaki, akihez tartozom, és akkor én ott beteljesítem azt, ami. És akkor visszatérünk ugye oda, hogy az volt a kérdés eredetileg, bocs, de erre válaszoltok? Erre? Bocs. Ja, nem, de jegyezzük meg, hogy hova térünk vissza eredetileg. Tehát, hogy ez is egy program. Tehát azért, mert az ember a sérüléseiből, a sebekből, az őssebeiből, amikor nem vagyok jó, kicsi vagyok, béna vagyok, én ezt nem tudom, akkor ennek ellensúlyozására a saját kicsinségének az illúziójába vetett hitet, tehát azt, hogy ő mennyire kicsinek, szarnak, rossznak, bűnösnek gondolja magát, ezt ellensúlyozva létrehozza a nagyon-nagyon távoli, elérhetetlen, csodálatos, fenkölt, fenséges, fantasztikus, beteljesülő valamit. És ezt magán kívül keresi.
Hát lehet sóvárogni utána, meg lehet megélni ezt a belem teljesülést. De ez is egy játszma, ez is egy játék, hogy úgy mondjam, játszma. És amikor te kicsi vagy, és gyenge, és félnek érzed magad, és már úgy félnek, hogy nem egésznek érzed magad, akkor létrejön az illúzió, hogy majd lesz valaki, aki beteljesít. De ez egy lószar, mert az, akivel te be tudod teljesíteni, az te magad vagy. Ezt nem győzöm hangsúlyozni. És ez az, amit a ikerlángos videóm, még a legkevésbé kedvelt videóm, a legtöbb gyűlöletet és haragot kiváltott videóm, az az ikerlángokról és a lélektársról szóló videó, mert ez talán az egyik legmélyebb seb, főleg a feminin energiának a legmélyebb sebe, hogy majd újra egész leszek valaki által, és majd valaki kiegészít engem. De ezt a lélek saját magában tudja megtalálni, és ez a titok, ez amiért az egész itt folyik itt a Földön, hogy te megtaláld saját magadban azt az egységet, aki te vagy. És ezért baromság minden ilyen ikerlángos és ilyen történet, és visszatérve, mondtad is, hogy térjünk vissza az eredeti kérdéshez. Hát mennyire van kőbevésve ez az egész, ezt mondtad, hogy nincsen. Nincs. De mégis mi az akkor az a dolog, amit ott érzünk, amik most felhoztad az előbb, hogy ez egy más dolog lesz, nem emlékezünk, hanem előző életbeli, vagy nem tudjuk mit, tehát megérezzük azt, hogy ott valami, most ne azt használjuk, hogy dolgunk van egymással, de hogy mit érzünk hát ott ezt meg? a kapcsolatot, ezt gondolj bele, hogy te nagyon-nagyon-nagyon szereted azt a másik lényt, ezt a lélek lényt, és nagyon-nagyon-nagyon régóta. És emlékezek rá ott? Hogyne. És azt a rengeteg sok minden ott van benned, hogy volt, amikor te kicsináltad, ő kicsinált téged, te elhagytad, és mennyit szeretted, stb. És minden mögött a legmélyebb szinten, ami nagyon nem elérhető egy ember számára, egy hétköznapi ember számára, a legmélyebb ott van, hogy mindannyian két szabad, csodálatos lélek vagyunk, akik csak játszunk. És amikor te ebbe belemész, akkor a legmélyebb ellenségedet és az ős ellenségedet is, akit itt az életedben az ős ellenségedet játsz a legmélyebben, ott lesz egy legmélyebb szeretet. És ez egy olyan csodálatos tapasztalás, amit csak bátorítani tudok benneteket, hogy erre ide jussatok, vagy érjetek, tapasztaljátok meg, mert hogy ez mind azok a sok rétegeken, amit ott van, hogy na hát őt hogy gyűlölöm, hogy utálom, mennyi fájdalmat okozott nekem, elhagyott, megcsod, akármi, de a mögött ott van, hogy te mérhetetlenül szereted azt az embert. És ugye a családállítás, meg ilyesmi, azokat a saját progretet, és ezt nagyon szeretném hangsúlyozni, nem az van, hogy neked azt kell kioldani, és ez a családállításnak a nagyon nagy hibája és Hellinger baromságai, amiket nagyon sokan ugye nyilván tovább itt visznek, hogy akkor valaki megtett veled valamit, és akkor azt ő csinálta. Ugye ez nem, hanem az te vagy, aki te kérted, hogy ez legyen veled csinálva, és erre neked volt szükséged. Ugye nem egy áldozat vagy, hanem te teremtetted magadnak az egészet. És ezek, akik megcsinálják veled a családban, ezek akkor a régi barátaid, akik kell közel vagy, de igen, nincs de. Vannak itt még dolgok, de úgyis lényegtelen, hogy erről beszél. Itt a kőbevésés volt-e? Nincs kőbevésve. Tehát bármikor a lélek, bármikor felszabadulhat ebből a dologból. Tehát a családod, a testvéred, bármi ebből semmilyen emberi kapcsolatok nincsenek kőbevésve. Nincsenek. És ez, amikor felszabadítod, akkor az lesz, hogy lesz ott két lélek, akik szeretik egymást. És most éppen nem tudom, mit játszanak, hogy most testvérek, és akkor marakodnak a örökségen, akkor ez ilyen értelmetlené fog válni. Tehát ez a szint, most így mondom, hogy szint, de ezt ugye jól értitek, ugye? Tehát ezen a szinten, vagy ezen a nézőponton, ezen a tapasztaláson, így az egész emberi játszmák viccesek és nevetségesek, és ott mélyen belül ott van az a mély szeretet. És amikor az ember erről a minden egyről beszél, ami nincs minden egy, meg hogy mindenkit szeretek, akkor valójában ez az, hogy te mindenkit szeretsz. Szóval te, mint érdeklődő, megtudtad, hogy nincsenek kőbevésve, most már érted, azt szeretném, hogy te legyél a nép hangja. Én mint érdeklődő meg. Igen, hogy te szeretnéd ezt átlátni. Kúnó, mondjad el nekem, addig nem mehetsz, nem zárhatod be a videót, amíg meg nem értem, hogy működnek ezek a kapcsolatok. Jó? Tehát létszik. Jó. Itt folytatom tovább. Oké. Okay. És akkor megyünk tovább a következő gondolatsorra. Az emberi elgondolás az, hogy ahova születtél, család, haza, és akiket az életed elején megismertél, annak örökké kell tartania. Elvárások, kötelezettségek, lojalitás. Akkor vagy jó ember, ha másokért élsz. De közben azért legyél jól is, mert kinek kell egy hasznos roncs.
Ja. Wow, igen. Hát jó, hát aztán vannak az elvárások és a szenvedések hálójában, lószar tengerében, bármelyik kis, ebből a lószar tengerből bármit is merítesz, akkor bármiféle szenvedés történetet tudsz magadnak rittyenteni. Ez egy nagyon szép szenvedés történet volt valójában, hogy igen, te legyél egy olyan kedves ember, aki törődik a másikkal, a családodnak segít, de közben legyél boldog is nyilván, meg stb., de közben meg csináld azt, amit elvárnak tőled, mert ha nem csinálod azt, akkor nem vagy, akkor milyen... Meg a vér kötelez, hogy lojális legyél ugye a családi dolgokhoz. Ez egy nagyon ősi, elcseszett program, ez a vérkötelez. Az emberiségnek, ha van visszatartó, brutális visszatartó ereje, akkor ez az a család. Tehát, és ugye ez a bajom a család állítóknak a nagy többségével, hogy ezt, akik nyomják ezt, te kicsi vagy, meg nagy, meg tartozol az apádnak, anyádnak, ez egy őrült baromság, ami egy program, amit aztán lehet a végtelenségig folytatni, de ebből ami tudok mondani, hogy érdemes felszabadulni, kiszabadulni, ez nem azt jelenti, hogy te megtagadod a családodat, hanem kiszállsz ebből a játszmából. Nem veszel részt ebben a vérkötelez baromságban, és önálló, boldog, emberi lény leszel, aki találkozik más boldog, önálló emberi lényekkel, és jól érzik magukat itt a Földön, önálló emberi lények. És most itt van mellettem Reni, és akkor vegyük azt, hogy te most a előző életemben, mit tudom én, a szexuális partnerem voltál, kit érdekel, mert ott nem tartozok neked semmivel. Vagy most te lennél az anyám, vagy a testvérem, akkor nem azért... Akkor sem. Igen, tehát nem azért csinálnám veled a videókat, mert te vagy a tesóm. Hanem mert így összejöttek a dolgok. Boldog, szabad emberi lények vagyunk, és nem azért, mert ezt kell tennünk. Nincs ilyen, hogy kell. Szóval, hogy még, és válaszol visszamenni a Kájához, hogy honnan indult ugye el a kérdező, hogy hogyan alakulnak ki ezek az emberi kapcsolatok. Hát gyönyörű tapasztalások történnek a lélekben, a többi lélektársunkkal együtt ebben a közös játszótéren, és a mélyben mérhetetlen szeretet van. Nagyon mélyben. Aztán ez a réteg, amiken keresztül mész, az ott vannak a gyűlölet, a harag, a fájdalom, a szenvedés, stb. Rétegei, amin keresztül menve azt a teljességet meg tudod tapasztalni, hogy te gyűlölted azt a másikat is. Tehát, hogy értitek, hogy haragszol arra a másikra, hogy áldozatnak hitted magad attól a másiktól. Tehát ez a teljesség, az attól lesz teljesség, hogy ezek mind benne lesznek. Érdekes, hogy ez a zárója kinyit, hogy a kommentekből, meg a visszajelzésekből ez szokott a legkevésbé visszajönni hozzám, hogy az emberek ezt megértik, hogy a teljesség, és most a spirikre gondolok, hogy a teljesség azt jelenti, hogy teljes, tehát minden benne van, a harag, gyűlölet, a fájdalom, a szenvedés is, meg az áldozat is, meg a szép dolgok is, tehát hogy amikor teljesek akarnak lenni, akkor mindig csak pozitívak akartok lenni, nem teljesek. És ez nagyon, szerintem ezt nem hallják meg. Van egy ilyen tippem, hogy ez nem megy át. Most nem tudom, meghallottad? Írd le egy kommentbe, hogy meghallottad-e. Megiratkozzatok fel, köszi. De tényleg írjátok le. Jó. Mind a 5000-en írjátok le, Léci, hogy meghallottátok ezt, amit előbb mondom. Jó. Itt van egy nagyon jó hasonlat, ezt akarom még... Oké. Igen, és akkor tovább folytatva még ezt a gondolatot, hogy mintha mindenki szolgákat akarna, miközben maga is szolga, és közben mindenki szabadságot akar, anyagi függetlenség, önrendelkezés, saját döntések, vagy mégsem. Olyan ez, mint egy nagy, ragacsos pókháló, mindenki szeretne egy kis szigetet, ahová visszahúzódhat, de közben ott kell lennie a biztonsági hálónak is, mert a világ veszélyes és kiszámíthatatlan, és egyedül nem lehet túlélni. Azt mondjuk, hogy az ember társas lény. Várj, azt az utolsó mondatot vegyük ki külön majd. Ez a ragacsos pókhálós hasonlat, ez zseniális. Tehát ebben a hatalmas ragacsos pókhálóban van mindenki, és össze vagyunk ezekkel a szálakkal kötve, mert nekem szükségem van tőled valamire. Tehát ebben a pillanatban, abban a pillanatban, hogy te kimondod ezt a mondatot, mármint nem mondod ezt így ki, ezt az érzést megteremted. És most figyeljetek nagyon, hogy nekem szükségem van tőled valamire, és ebben a pillanatban minden elbaszódott. Meg ezt most meghallod. 18 pluszos. Ja, 18 pluszos amúgy is be van állítva YouTube-on, igen. Tehát, hogy ebben a pillanatban, hogy nekem szükségem van tőled egy kis szeretet, egy kis simire, egy kis törődésre, egy kis odafigyelésre, bármire, ebben a pillanatban mindent elcsesztél. És akkor most nézzük meg az emberiséget, már mindent, és tehát kialakult ebben a pillanatban ez a ragacsos pókháló, mert jönni fog majd valaki, akinek tőled lesz szükséged valamire, és te azt éppen nem fogod tudni megadni, mert oda jön hozzád valaki, hogy ő most meg akar téged
szeret szexelni, most így mondom, de te meg nem akarod. Akkor ebbe a pillanatban ő elvárja, te meg nem adod meg. Most direkt ilyen sarkított példát mondok, ebbe a pillanatban már létrejön mindenkibe egy dolog. És akkor te meg azt szeretnéd, hogy te most vagy legyenek veled kedvesek és odafigyelők és megértőek, és a másik meg éppen nem akar kedves és odafigyelő és megértő lenni. Miért kéne neki kedvesnek és odafigyelőnek megértőnek lenni? Te meg miért ne feküdtél le azzal, amikor valaki le akart veled feküdni? Szóval ez ugyan, tudom, hogy látszak nem ugyanaz, direkt azért mondom ezeket a példákat. Ez így átmegy? Igen. Jó, szóval ebben a pillanatban létrejött ez a ragacsos pókháló, amiben mindenki beleragad. Jó, szóval egy visszatérve erre a ragacsos hálóra, ugye ne akarjunk kijönni belőle, ne akarjunk kimászni belőle, de hogy... Ezt nem mondtam. Nem? Ne akarjunk. Akarjunk belőle kimászni ebből a ragacsos hálóból? Hát a ragacsos hálót te hozod létre, tehát csak te tudod abba hagyni. Tehát így lehet. És hogyha egy visszamegyünk ugye a családi közvetlen környezetre, hogy akkor, ha én döntök úgy, hogy nem akarok ebből a ragacsos hálóba lenni, mert nem akarom, hogy rángassanak, én sem akarom a másikat rángatni, és a többi, meg nincs is kőbevésve, és felszabadítom ezeket a dolgokat, akkor igazából van olyan pont, amikor nincs ez a ragacsos háló. Akkor létrejön, hogyha te rájössz arra, hogy te nem akarsz ebben a játszmában részt venni, akkor benned megszűnik ebbe a játszmába való részvétel az igény, tehát te már nem mondod azt ki többet azt a mondatot vagy érzést, hogy bárkitől bármire szükségem van. Igen. Ebben a pillanatban. És lehet így élni. Mert hogy nekem például tőled nem szükségem van valami, hanem hogy együtt találkozunk, és jól érzük egymást magunkat. Pont ez jutott eszembe egyébként, hogy most erről is beszélhetnénk, hogy ez a videó, ez hogy készül, hogy te most ugye meg felajánlottad, vagy hogy mondtad, hogy szívesen Igen. beszélgessünk, én kérdezzek, de hogy így nincs mögötte semmi. Igen. Részemről sem tök szívesen jövök. És akkor úgy megkérdeztem az ellen értéket, hogy az így jó neked, és te azt mondtad, neked jó, és akkor kérdezted, hogy, és akkor mondtam, hogy nekem akkor jó, nekem úgy jó, ha neked jó. Tehát, hogyha neked te úgy jössz ide, hogy neked nem jó, akkor ne gyere ide úgy, hogy nekem nem jó, mert nekem nem kell tőled semmi, de csak akkor gyere ide, ha az neked jó. És hogyha neked az nem jó, akkor ne gyere, mert nekem nem kell tőled semmi. Igen. Tehát csak azért jövünk együtt, mert mind a kettőnknek ez rendben most van. jó, igen. Igen, és ez talán így tud működni. És abban a pillanatban a másik azt mondja, hogy neki ez nem, akkor én azt mondom, hogy hát akkor szia, akkor semmi baj. És itt jön benne, hogy nincs ragacsos hálóm, miatt én megsértődnék, hogy na, a René nem jön ide. Vagy hogy nem tudom, vagy úgy akar, mit tudom, ki akarsz használni, és akkor 5 millió forintot akarsz kérni azért, hogy itt ülj, és akkor azt mondom, hogy köszi, ez nekem nem. Tehát, hogyha annyit kérnél. Most nyilván ezek csak gondolatok. És igazából, hogyha ez most a családra visszavetítjük, ez ugyanúgy működik a családon belül is, hogy semmi sem kell tőle, akkor ne legyen az az identitásom, hogy de mivel az anyám, mivel az apám, mivel a nem tudom mi, hanem nincs. Igen, mondok egy példát, végig azt mondjuk anyukát fölhív, hogy gyere segíteni költözni, és akkor te megnézed, hogy te így mészek segíteni költözni, vagy azért mész, mert ő az anyád. És ugye nem mész ugye segíteni költözni, akkor te vagy az utolsó szemét, hogy nem mész, és ez nehéz. Tehát nehéz ebből a ragacsos hálóból kijönni, mert te hoztad létre magadnak. Tehát, de hogy ki lehet. Ki lehet, és akkor meg fogod tapasztalni ezeknek az emberi kapcsolatoknak a nagyon-nagyon szép mélységét, hogy milyen jó szabadon csatlakozni a másikkal. És hogy nem lesz szükséged szexre, meg nem lesz szükséged, hiányod nem lesz ezekből vagy törődésekből, meg egyéb dolgokból. De ez nem azt jelenti, hogy ne csatlakoznál emberekkel, vagy lennének barátaid. Vagy... Igen, ide jön a következő kérdés, hogy az ember társas lény. Van ez a... Hát, ha ezt egy pszichológia órán, vagy a M1-es híradóba hallgatnánk, hogy az ember társas lény, akkor a bullshit, villogó, csillogó szirénák azonnal kapcsolnának, mert úgy nem társas lény, ahogy az emberek ma mondják, hogy társas lény, hogy neked társas kapcsolatoknak kell lennie. Mert az létre pontosan, tehát ahogy ma az emberek kimondják ezt az ember társas lény dolgot, az a ragacsos pókhálóra gondolnak, hogy neked kell és az emberek ezért őrülnek meg a magányban, és ezért nem mennek magukban maradni öregkorukra, és ezért kell mindig elmenni, bulizni, meg mindenféle dolgokat csinálni együtt közösen, mert nem tudsz magadban nézni, nem tudsz egyedül lenni önmagaddal, és szükséged van erre a pókhálóra, hogy megtartson. De egyébként tök, hogy beosztod így a tudomány részét is, mert ugye pont van ez a longevity, amikor ugye arról van szó, hogy szóval van ez a tudományos kutatás, hogy ugye akkor élsz minél tovább, vagy akkor nő meg az élet, amíg itt vagy ezen a bolygón, amíg van
aki melletted van, aki meglátogat, aki beszél hozzád, aki hozzád ér, szóval egy csomó ilyen mutatás, ugye kimutattak, hogy akkor mivel hosszabbítható meg az élet, hogyha ezt most így párhuzamba hozzuk azzal, amit mondtál, hogy öregkorodra ugye féltek attól, vagy félnek attól, hogy egyedül maradnak, de amúgy erre nem lenne szükségünk, ugye? Tehát, hogy így igen, de azt szeretném mondani, mégis kimutatható, hogy ennek van igen. hatása. Igen, mert hogy amikor te boldog, szabad kapcsolatban boldogan élsz, és tele vagy önmagadban, a saját fényedben, és találkozol, és élsz, és jól érzed magad a másik emberi lényekkel, és ők eljönnek hozzád, akkor ez rendben van. De hát én tudod, hány öreg embert, öreg asszonyt láttam megkeseredve úgy, hogy ugyanazokat megkapta, amiket te mondtál, de mégis belehalt az életbe, meg a szenvedésbe, hiába látogatja meg az unokája, meg stb. Tehát nem ettől függ, de valóban a tudomány azért tudja kimutatni, megint ugye pont hallgattam egy podcastet erről a kapcsolatban, hogy vannak ezek a kimutatások, de ugye megint az, hogy amit kimutatnak, az nem biztos, hogy azért van, mert az az ok, hanem mert abból az az okozat. Csak azt már kimutatják, hogy ott kimutathat, tehát, hogy ezt most érthető is legyen, tehát hogy mondtad, hogy azért sokáig, akinek jó emberi kapcsolatai vannak, de neki azért vannak jó emberi kapcsolatai, mert ő egy szabad lélek, és akkor így kimutatható, és azok, akik meghalnak ugyanolyan sokkal korábban, ugyanilyen emberi kapcsolatokkal, azok ugye nem élnek sokáig, mert az emberi kapcsolataik szaros pókhálók, nem szabadok. Tehát, hogy megint az nem szabad, nagyon nehéz ugye ezekkel a pszichológiai kutatásokkal, meg biológiai kutatásokkal, és egyébként agykutatók is csomószor felteszik a kérdést, hogy igazándiból nem tudják, hogy azért van ez, vagy mert így, vagy azért van így, mert így van. Az ok okozat. Az ok is okozat. Tehát, hogy megint az van, hogy te szabad vagy a lelkedben, és szabad vagy az emberi kapcsolatokban, akkor automatikusan, hát én is pont rengeteg sokszor találkozok barátaimmal, stb. Együtt vagyunk így ugyanúgy, mert olyan jó dolog együtt lenni. És hogy nem tudunk, és hogy válaszoljuk kérdésre, nem tudunk nem együtt lenni. És amikor például az van, hogy valaki nem ebben van, mert nem olyan a szociális hálója, nincs annyi baráti vagy emberi kapcsolódása, az az ő döntése. Tehát, hogyha nem lenne abba a drámába, akkor ezek lennének? Tehát most ugyanoda megyek vissza, hogy az ember társas lénye, hogy biológiailag igen társas lények vagyunk, tehát kell az érintés, a biológiai fejlődéshez kellenek az agyban a bejövő inputok, tehát kell a beszéd, a hang, az érintés. Tehát a biológiailag mi valóban egy társas lények vagyunk. Sőt, nagyon is. Mert hogy úgy fejlődik ki az agyad, ha minél többet beszélnek hozzád, minél többet kommunikálsz, minél többet megsimogat anyukát, stb. Ez be van bizonyítva, hogy biológiailag te egy nagyon erősen társas lény vagy. De megint azt mondom, hogy nem mindegy, hogy te hogyan vagy társas lény. A ragacsos pókhálóban megszenvedve, vagy társas lény, vagy, mert nagyon-nagyon jó egy társas lénynek lenni. És a társas lény vagy attól még, de nem félsz attól, hogy egyedül maradsz. És szükségünk van egyedül létre is. Tehát, hogy igen, társas lény az ember, de nem úgy társas lény, ezt lett volna a válaszom. Jó? De cuki vagy. nincs több kérdés. Ja, jó. Na, szóval az ember, ez így érthető volt, hogy társas lény? Igen, érthető, hogy alakulnak ki az emberi kapcsolatok. Igen, tehát, hogy valójában ez a ragacsos pókhálót, ha levesszük, akkor egy gyönyörű fénytengert látok, ahol egyszerűen fürdőzünk egymás fénytengerében. Anélkül, hogy bárki bármit elvenne a másiktól, vagy bárki bárkinek adna bármit is, mégis egymás fényében ragyogva létezünk. És ez csodálatos, és annyira szabad, és annyira, én azt meg szokták tőlem kérdezni, hogy Kuno, te miért tartod ezt a tábort, hogy akkor te is kapsz tőlünk valamit? És mondom, igen, mert a fényétek által én meglátok magamban olyan dolgokat, amiket addig nem láttam. Mert és akkor ez a záró mondat. Tehát, hogy ez, hogy a másik fényében olyan dolgokat ismersz meg magadban, amit előtte nem láttál, és ez egy csodálatos dolog. De amíg te a saját ragacsodba vergődsz, addig ugyanazt a fájdalmat és szenvedést éled újra a másik által, ami benned van. Köszönjük. Köszönjük szépen, hogy benn voltatok, iratkozzatok fel, amíg nem tettétek meg, köszönjük. Sziasztok! Sziasztok!